estét kívánok, szeretettel köszöntöm kedves nézőinket, Nagykunsági Krónika közéleti magazin műsorunkat látják, kérem tekintsék meg műsorajánlónkat. Kedves nézőink, aktuális kérdések című heti magazin műsorunk mai vendége Kovács Szilvia, Karcagváros alpolgármestere, akivel többek között a legszebb konyhakertek programról beszélgetünk. Köszöntöm kedves nézőinket, mai vendégünk Kovács Szilvia, Karcagváros alpolgármestere, a Legszebb Konyhakertek program ötletgazdája. Szeretettel köszöntöm stúdiónkban, örülök, hogy elfogadta meghívásunkat. Köszönöm szépen a meghívást, és én is nagyon sok szeretettel köszöntöm a kedves televízió nézőket. Itt van a jó idő, egyre többen kertészkednek, egyre többen gondozzák a kis udvarukat, járnak ki a kertbe, lehet ezt itt a kisebb városokban tapasztalni, észrevenni napról napra. A polgármester asszony indította el a Legszebb Konyhakertek programot. Hol tartunk az idei esztendőben? Mi az, ami már megvalósult belőle? Például lezárult a jelentkezési határidő, vagy mit lehet erről tudnunk, vagy lehet-e még jelentkezni, akik kedvet kapnak? Ebben az évben is működünk tovább, sikeresen és szerencsésen, és eddig is szép eredményekkel. Lezárult ugyan a jelentkezési határidő, de mégsem tudtuk lezárni, hiszen mindig vannak érdeklődők, és szokásomhoz híven nem szeretnék senkit kihagyni ebből a lehetőségből. Tehát ha egy település úgy gondolja, hogy megszervezi a helyi legszebb konyhakertek versenyt, akkor várjuk őt szeretettel. De a magánjelentkezők minden csatlakozó településen még folytatódnak, illetve zajlanak, illetve azok a települések, akik a tavalyi szerződésüket módosították, ezt már régen megtették. Nagyon sok új településünk jelentkezett ebben az évben, és nagy öröm számomra, hogy vannak olyan települések, akik tavaly kihagyták ezt a programot, de az idén ismét partnereink, és meghirdetik ezt a versenyt a településükön. És igen, a helyiek neveznek, és elkezdtek kertészkedni. Igaz, hogy a tél megint megtréfált bennünket, hiszen most éppen végignéztem a fotókat, és még a márciusi havat megdöbbenve láttam, és bizony nagyon sok helyen ez így volt, elnyúlt a tél, későn tudtak kertészkedni, illetve elkezdeni a kertészkedést a kertművelők, de én bízom abban, hogy ez nem rettentette el őket attól, hogy jelentkezzenek a versenybe. És hát biztatok is Karcagon mindenkit, hogy aki eddig nem tette meg, tegye meg a jelentkezését. A határidőnk le fog záródni, de én úgy gondolom, hogy ha valaki június végén, júliusban gondolja úgy, hogy olyan szép lett a kertje, hogy ezt érdemes és szeretné nekünk megmutatni, ám keressen bennünket és tegye meg, mi nagyon nagy örömmel várjuk, és büszkén fogjuk mutogatni, illetve hírelni, hogy milyen szép eredményeket ért el a kertművelés során. Hány éve működik ez a program? Ha Karcagi 2012-es évet beleszámítjuk, akkor ez már tulajdonképpen a 6.-7. éve, országosan a 6., helyi viszonylatban a 7. éve, úgyhogy ez a 6-7-es szám, ez egy jó szám. Én úgy gondolom, hogy ebben az évben is nagyon szép eredményeket fogunk elérni. Ugye folyamatosan évről évre nőtte ki magát egyre jobban ez a program sorozat. Gyakorlatilag hogyan látja, hol tartanak most? Ugye minden évben van egy versenyzői létszám, egy statisztika arról, hogy mely települések honnan csatlakoztak. Most mi a tapasztalat? Hova tud tudták még most fejleszteni? Tavaly 366 településünk volt, és 2351 kertnevezés, ami nagyon sok, több tízezer kertművelőt jelentett a programot érintően. Ebben az évben is már 200-nál több neve, illetve csatlakozó településünk volt. Én úgy gondolom, hogy lehet, hogy nem leszünk 366 települések, de én úgy gondolom, hogy nem is baj ez, hiszen ez olyan, mint a léggömb. Nem lehet túl fújni, túl feszíteni és túl bővíteni, hiszen akkor kezelhetetlenné válik és szétdurran, ezt nem szeretném. Inkább azt szeretném, hogy akik benne vannak ebben a programban, azokra jobban oda tudjunk figyelni, több programot tudjunk nekik szervezni, több programba tudjuk őket bevonni,
több helyre el tudjunk jutni, és minőségi, jobb, gazdagabb tartalommal tudjuk ezt megtölteni. Én úgy gondolom, hogy az igazi jövő iránya ez lesz majd, és biztos vagyok benne, hogy le fog tisztulni az, hogy kik azok, akik standard mindig benne vannak. Nyilván lesznek változók, hiszen van olyan pályázati év, amikor egy település nem tudja már ezt fölvállalni. Mindig vannak újak, mindig vannak próbálkozók, de a tapasztalat azt mutatja, hogy van egy törzs közönség, közösség, akiknél nagyon nagy eredményen és nagyon nagy sikerrel működik ez a program, és nagyon nagy szeretettel vesznek részt benne az emberek, és nagyon szép eredményeket érnek el. Ezekre a településekre kell főleg koncentrálni, és én úgy gondolom, hogy akkor mindig sikeres lesz ez a program, és hát évről évre mindig meg lehet tölteni külön tartalommal. Emlékszem, hogy volt, amikor Angliából is volt nevező település. Mi a helyzet most? Hogyan tudták megmozdítani például akár a testvértelepüléseket? A testvértelepülések mindig hűek hozzánk, és meg tudjuk őket mozgatni, és szép számmal, szép kertnevezésekkel vesznek részt benne, és pontosan az héten beszélgettem a Plymouthiakkal. Már echte angol kertművelőt is várunk a programban, nem csak kitelepült és ott élő magyarok vesznek ebben részt, hanem a kéti akkori külön díjas kertművelő mellett most már egyre több angol kap kedvet a kertjének a megmutatásához, bár az angolok más szemlélettel élnek, és nagyon sokan azt mondják, hogy ők nem mutogatják a kertet, ők maguknak művelik, és nehéz őket meggyőzni arról, hogy azzal, hogy ő megmutatja, másnak is példát ad, illetve tapasztalatokat adhat át, és ő is a többi kertművelőtől tapasztalatokat szerezhet. Ezen a téren ott nekünk egy kicsit utat kell majd taposni, de úgy gondolom, hogy ott is sikereket fogunk tudni majd elérni. És hát a testvértelepüléseket pedig most is nagy érdeklődéssel várjuk, hány gyönyörű kertet mutatnak meg, hiszen az elmúlt évek tapasztalatai azt mutatják, hogy ott is professzionális módon és nagy szeretettel, gyönyörű eredményekkel művelik a kertjeiket. Melyik a legnépszerűbb kategória? Mi az, amivel a legtöbben neveznek? Vagy mi a legáltalánosabb? Még mindig vezet a normál kategória, de emellett felzárkózni látszik a közösségi kategória, aminek külön örülök, hiszen ez azt jelenti, hogy nagyon sok iskola és nagyon sok óvoda. Egyre több iskola, nagyon sok óvoda, és egyre több szakközépiskola nevez a kertjével, nagyon sok település nevez a közösségi kertjével, illetve az önkormányzati kerttel, és ez adja azt, hogy a közösségi kategória száma évről évre szépen gyarapszik, és nagy örömömre szolgál, hogy a zárt kert vegyes kategória is nagyon szép számmal nevez a versenyben, illetve szerepel ebben a megmérettetésben. A gyümölcs is egy picit lemaradó félben van, és hát az örök kullogó a balkon kategória, hiszen egyrészt kevesen művelnek balkonon zöldséget, gyümölcsöt, és nehéz is. Tehát nem egy olyan egyszerű dolog, mint mondjuk egy normál, akár pici, de normál udvarban ezt megtenni. Hát igen, mert talán az az általánosabb, hogy az erkélyre virágokat teszünk, bár biztosan van, igen, aki próbálkozik ugye a zöldségtermesztéssel a kis balkonján. Vagy talán olyan erkélye van, hogy még a virág sem marad meg, tehát ez is nagy probléma, hiszen hogyha oda tűz a nap egy olyan fekvésű, egy kelet-dél-keleti fekvésű az erkélye, akkor bizony, hogy az árnyékolásról nagyon nehéz gondoskodni. Ha kiteszi a napernyőket, elfújja a szél, lehetne hosszasan sorolni a felvetődő problémákat, az öntözés gyakoriságát, hiszen nem tud akkora nagy dézsákat kitenni, mondjuk egy kisebb nézetterületű erkélyre, amekkora viselné reggeltől estig mondjuk a nedvességet, illetve megtartaná a nedvességet. Tehát számos olyan probléma van, amit nagyon nehéz, vagy sok esetben lehetetlen leküzdeni, így aztán a növények látják a kárját. Gyönyörű próbálkozások vannak, és azért a karcagi példa mindig is él, és azért vannak még az országban kiemelt városok, Szegeden, Budapesten is, hogy nagyon szép erkélyeket látunk. Én bízom abban, hogy ezek a példák azért egyre több embernek adnak kedvet és lelkesedést, és illetve szaktudást, ez a fontos, ahhoz, hogy az erkélyt is meg tudjuk hullítani a konyha kertészkedésnek. Mik a tapasztalatok, amikor valaki mondjuk nevez egy zárt kerttel, hogy utána gondolom van azért egy tapasztalatcsere, ugye szoktak tartani konferenciákat, erről is tudunk, hírt is szoktunk róla adni.
Vannak újítások évről évre, újabb próbálkozások egy-egy kerten belül? Igen, vannak. Általában a helyet szeretik jobban kihasználni, hiszen ahogyan belefolynak a kertészkedésbe, egyre több növényt szeretnének a kertjükben tudni. És hát azért egy mini vagy normál kertben is akár a hely egy idő után nem elég. És akkor elkezdődik a gondolkodás. És akkor elkezdődik a fölfelé terjeszkedés, és bizony nagyon ötletes példákat lehet látni, mert lassan mindent futtat, és mindent a falra vagy egy kordonban old meg. Akkor a nagyobb kertekben különböző módszerekkel őrzik a nedvességet, gyűjtik a csapadékot, de láttam már raklap között nevelt szamócát, emeletes megoldást is, először csak a földszinten, a földön volt a raklap, aztán elkezdődött a fölfelé terjeszkedés, szintén a hely minél jobb kihasználása érdekében, és számos olyan ötletes dolgot kitalálnak a kertesek, amit azért én úgy gondolom, hogy érdemes átadni egymásnak, és át is veszik a kertművelők egymástól, ilyen téren szerencsére nem irigyek, szeretik megosztani egymással az ötleteket, tapasztalatokat, és sok esetben bizony a kudarc is összekovácsolja őket. Egy-egy rosszul sikerült védekezés, vagy növénytársítás, vagy növény telepítése a kertbe azért sok esetben összehozza őket, és vagy csak egy kerítésen keresztüli eszmecsere, vagy egy borozgatás, rözgetés melletti eszmecsere tulajdonképpen ezeket a problémákat megoldja, vagy megoldást keres rá. De beszélgetnek és együtt vannak, és ez fontos. Minden évben ugye van egy mottója a kert programnak, illetve egy különlegessége. Az idei évnek mi a különlegessége? Annyi mindent védtünk már. Még több szint. Igen. Mindig kell egy külön program, amire a kertesek oda tudnak figyelni. Azt szoktam mondani, hogy ne ugyanúgyják magukat a kertben. Mindig legyen valami kiemelt téma, ami mellett azért, hogy elkezdhetnek alkotni. És annyi mindent védtünk már, de a legfontosabbra még eddig nem fordítottunk figyelmet, és ez a termőföld. Úgyhogy ebben az évben a kiemelt mottunk a termőföld a talaj védelme, hiszen szeretünk egészséges, friss, gyönyörű, hibátlan zöldséget, gyümölcsöt fogyasztani, de ez egy jó talaj nélkül nem megtermelhető. Ezért nagyon fontos, hogy a talajunkat is tartsuk karban, és a tápanyag utánpótlásról gondoskodjunk. A talajművelési módszereket is úgy válasszuk meg, hogy az talajkímélő legyen. Az öntözésnél, a vízgazdálkodásnál is figyeljünk arra, hogy a talajt ne tegyük tönkre, és számos módszerrel lehet a talajunkat védeni azért, hogy még egészségesebb zöldséget és gyümölcsöt termesszünk, hiszen ha a talajunk egyszer tönkre ment, akkor azt nagyon nehéz, vagy sok esetben lehetetlen javítani. Gondoljunk itt azokra a talajokra, amit annak idején vegyszerrel akár 30-40 évre is tönkretettek, és még mindig megtalálhatóak azok a már betiltott vegyszernyomok, amik károsak az ember egészségére. Tehát nagyon fontos, hogy védjük ezt, és ebben szeretnék segítséget nyújtani a kerteseknek. Ők eddig is törekedtek egyébként erre, hiszen nagyon tudatosan, mérsékelten, okosan, ügyesen öntöztek, mulcsoztak, talajtakarással dolgoztak, vetésforgót alkalmaztak, akkor a talaj előkészületi munkákat is úgy választották meg, hogy az a talajt kímélje. Igyekeztek szerves tápanyag utánpótlással dolgozni, trágyáztak, komposztáltak, de a Riolit tufával, aki ebben az évben fölvállalt, hogy ebben nagy segítséget nyújt, szintén nagy segítségükre lehetnek a talajnak, és ez egy olyan ásványi anyag, amely úgymond csodákat tud tenni, még a kicsit lenyűt talaj esetében is, úgyhogy én csak biztatok mindenkit arra, hogy nézzenek utána a lehetőségeknek, és figyeljenek jobban oda a talajra. Bár az igazi kertészkedőknek, még egyszer hangsúlyozom, nem kell ezt mondani, de azért mindig vannak kezdő kertészkedők, akik azért nagyon szívesen veszik ezeket a tanácsokat, és a figyelmüket rá is kell irányítani, hiszen hajlamosak vagyunk mindig csak a növényre koncentrálni, hogy egészséges, szép legyen. Na de hát a talajtól lesz az, többek között a talajtól lesz az szép és egészséges, úgyhogy fontos, hogy erre odafigyeljünk. Amikor egy tájékoztató levél kimegy majd a kerteseknek, egy köszönő levél kísérletében, akkor ezzel a külön kiemelt témával kapcsolatban külön tájékoztatást is fognak kapni.
ne legyenek teljesen információ nélkül hagyva, a kertesek is legyen egy iránymutatás nyújtva számukra. Talán így könnyen megbirkóznak ezzel a témával. Úgy gondolom, hogy nem lesz egyszerű dolga a zsűrinek az idén sem. Mi lesz a zsűrizésnek a menete? Hogyan kell ezt most elképzelni? Most egy picit beszéljünk Karcagról, vagy itt a térségünkben lévő településekről. Itt összeállt-e már a zsűri? Mikor tekintik meg a kerteket? Milyen időközönként? Igazság szerint a zsűri még nem állt össze, hiszen várjuk a jelentkezéseket, és mindig a jelentkezések száma fogja meghatározni, hogy hogyan osztjuk el egymást, hány fős zsűriben gondolkodunk. Én úgy gondolom, hogy azért a zsűri magja megmarad, és én mindenkinek a segítségére, jelenlétére, szakértelmére, tudására, segítségére, szolgálmára számítok is, és várom is őket a zsűribe. Igazság szerint a zsűrizés menete nem változik. Kétszer szeretnénk megtekinteni a kerteket. Egyszer így június környékén, és egyszer pedig majd július végén, augusztus elején, akkor már igazán nagyon szépek a kertek, és a paprika, paradicsom, és buján terem, és akkor gyönyörű zöldet mutat, és minden tényleg annyira gyönyörű egy kertben, hogy az igazi arcát tényleg akkor mutatja meg a kert. És ezt követően hozzuk majd meg a helyi eredményünket, és ezt követően hosszas döntés után, illetve hosszas gondolkodás és tipródás után biztos vagyok benne, hogy idén is így lesz, határozzuk meg, hogy kit nevezünk országos díjra, Magyarország legszebb konyhakertje díjra. Tehát tulajdonképpen az eddigiekhez képest az zsűrizés semmit nem változik. Nyilván figyeljük az eddigi témáknak a megvalósítását, de én úgy gondolom, hogy szinte alig van olyan kert, akik ezeket a kiemelt témákat továbbra is nem tartják szem előtt, és nem madárbarát, nem rovarbarát egy kert. Nincs benne gyógynövény, fűszernövény, és én biztos vagyok benne, hogy az idei termőföld talajvédelme is olyan gyönyörű hatékonysággal megvalósul, ahogyan azt a tavalyi rovarbarát kert esetében megvalósították az én drága kerteseim. Még ugyan fut az idei program, még nem záródott le, még nem volt meg a díjátadó, de a polgármester asszonyt ismerve ugye már gondol a jövőre. Például a jövő évi konyhakertek programmal kapcsolatban mit lehet tudni? Vannak-e már ötletek arra vonatkozóan, hogy mi legyen a kiemelt téma például? Kiemelt téma mindig sok van, úgy kell kiválasztani, bár azért fogy, bevallom őszintén, fogy a téma, de meg lesz határozva, az is már körvonalazódik, hogy mi lesz a jövő év kiemelt témája, és természetesen lesz konyhakert program jövőre is, hiszen a tőzsgyökeres, úgymond tőzsgyökeres településeket és a kertgazdákat, akik évről évre szorgalmukról tanúskodnak és mutatják a kertjéket, és büszkék rá, méltán büszkék a kertjeikre, nem lehet őket úgymond cserben hagyni, tehát lesz kertprogram jövőre is. És én úgy gondolom, hogy nagyon sok minden nem változik. Tavaly volt egy újításunk, az év települését választottuk ki, illetve a megyék díjazták a megyei legjobb, vagy valamilyen módon, valamilyen paraméter alapján kiemelt települést. Én ezt a hagyományt szeretném ebben az évben is megvalósítani, hiszen egy megye méltán büszke ebből a szempontból is egy településére, és a településnek is ez egy rangos elismerést jelent. Tehát én idén is szeretnék évtelepülése díjat kiosztani az országos eredményhirdető ünnepségen. És szeretném, hogyha minél több megye Magyarországról, nem csak 5, ahogyan tavaly tette, hanem akár 10 megye is díjazná az általa kiválasztott legjobb, valamiben legjobb és legkiemelkedőbbet nyújtó települést. És az idén szeretnék koordinátorokat is kiemelni, hiszen van nekem nagyon sok olyan koordinátorom, akik évről évre, kezdetek kezdete óta magasan kiemelkedő teljesítményt, szervezési munkát produkálnak a településeiken, és én szeretném őket most reflektorfénybe állítani. Nem egy lesz, hiszen többen vannak, hál' Istennek, de szeretném az munkájukat így is megbecsülni, hiszen ők tényleg díjazás nélkül szívszerelemből teszik ezt. Én úgy gondolom, hogy a helyi lelkes kertművelők és a helyi sikerek, eredmények, és azok a gazdag programok, amikkel a településeiket tudják minél több örömhöz juttatni, őket is boldogsággal tölti el, és tulajdonképpen ez az ő munkájuk gyümölcse. De az elismerés sosem elég, én úgy gondolom.
annak innen országos szintről is jönnie és mennie kell. Fontos ez. Hát szebbnél szebb kerteket kívánunk az idénre, és sikeres program lebonyolítást. Ugye tudjuk, hogy ön a Karcagi Szimfonikus Zenekar egyik alapító tagja. Mi újság a zenekar házatáján? Hát a zenekartáján is jó hírekkel tudok szolgálni, hiszen végre elindultak a próbák, és miután Daru Andrea, a karmesterünk elfoglaltsága miatt nem tudott már tovább vállalni bennünket, játotta a stafétabotot egy fiatal kollégájának, Horváth Pál karmester úrnak, aki igazság szerint karmester végzettséggel rendelkezik, de a Magyar Tudományos Akadémia zenetörténész kutató munkatársa, és nem volt eddig zenekara, és nem volt élő zene közelében, csak kutatta a zenét, és elméletben dolgozott vele, és most nagy örömére kapott a Karcagi Szimfonikus Zenekar révén úgymond egy zenekart, és elkezdtünk vele dolgozni. Milyen sűrűn próbálnak? Általában heti rendszerességgel próbálunk, persze ez azért nyilván szokott változni ünnepek, külön elfoglaltságok miatt. Hétfőnként próbálunk, hétfőn 5 órától próbálunk a ifjúsági házban, a szokásos helyünkön, úgymond a Hemóban. És nagyon eredményes, jó kis, jó hangulatú próbák vannak, szokjuk egymást, de valahogy kegyes hozzánk a sors, a jóisten, hiszen Horváth Pál személyében is egy másik Pali bácsit, illetve Pált kaptunk, hiszen ugyanolyan türelmes, jókedélyű, amilyen Pali bácsi volt velünk, és nagyon eredményesen, igényesen dolgozik velünk, megköveteli, amit ő úgy elgondol, és én úgy gondolom, hogy szép eredményeket fogunk tudni elérni. Most még készülünk. Mikorra tervezik a bemutatkozást a közönségnek? Direkt nem határoztunk meg egy fix időpontot, hiszen nem akartuk, hogy ez sürgessen, befolyásoljon bennünket, így van. Most még azt is meg kell találni, hogy milyen típusú művekkel tudunk a meglévő tagokkal boldogulni, és úgymond milyen műveket tudunk megvalósítani, és mikor fog összeállni egy olyan repertoár, vagy egy olyan műsor, amivel ki tudunk jönni a karcagiak elé. De én úgy gondolom, hogy ha nyáron nem is, de ősszel, karácsony, tél környékén nagyon szeretnénk meglepetésekkel szolgálni. Sok szép tervünk van, különleges terveink is vannak, én bízom abban, hogy sikerül is majd ennek a megvalósítása. És hát a legfontosabb, hogy polgármester úr nagyon támogat bennünket, és várja, hogy mikor mutatjuk meg magunkat. És szeretnénk, hogyha ez a zenekar visszafejlődne arra a régi igényes szintre, amikor is bennünket el lehetett hívni egy igényes, jó színvonalú koncert megtartására, és egy magyar kultúra napján például egy ütős, színvonalas koncertet tudunk adni, és méltán a város programján részt tudunk venni, és ott hely tudunk állni. Minőségben, rangban, szórakoztatás terén minden paraméternek eleget téve. Sok-sok sikeres koncertet is kívánunk önöknek, és köszönöm szépen, hogy eljött hozzánk. Köszönöm szépen én is a lehetőséget. Kedves nézőink, merre megköszönöm figyelmüket. Kedves nézőink, most az elmúlt napok fontosabb városi eseményeit összefoglaló karcagi híreink következnek. Köszöntöm nézőinket, dr. Nagy Molnár Miklós igazgatóról beszélgetünk a Nagykunsági Tájházban. A jó időben hamarabb kinyitottak. Mikor látogatható a tájház? Üdvözlök én is mindenkit. Valóban a házat most már kinyitottuk, hiszen hál' Istennek jó tavaszi időnk van, és megkezdődhettek a munkálatok, a tisztakarítási munkálatok. Tehát tulajdonképpen rendes nyitvatartás az azt jelenti, hogy hétfő és vasárnap kivételével 10-től 16 óráig látogatható a Jókai úti tájház. Most nem az utcai tiszta szobában vagyunk, hanem a hátsó szobában. Mutassuk be, hogy mi minden van itt, mondjuk bár nincs lebbencs benne, de azért mondjuk el, mi minden látható itt.
Igen, ez az a ház, ugye az a régi klasszikus háromosztatú lakóház, amely jellemezte Karcag építkezését, lopott tornácos házról van szó, és rögtön, ahogy beérkezünk a konyhába, illetve hát pitarnak is nevezzük, odaérkezünk be, és innen a jobb kéz felől nyíló szobában vagyunk most. Ez egy paddós, hajópadlós szoba, amely egy polgárosultabb, tehát már a 19. század végi lakáskultúrát mutatja be, hiszen az utcai szoba az egy korábbi, egy ősibb típusú lakás belsőt mutat be. Ebben a házban az is mutatja már, hogy polgárosultabb, hogy az ágyak már gyáriak, gyári, illetve a tükör is egy kicsit pánsabb, esztergáltabb, és már a sifonyon is látszik, ugye, hogy ez is már flóderezett sifony, és a rajta lévő tárgyak is mutatják, hogy ez a 19. század végét mutatja, vagy azt a hangulatot adja. De ugyanúgy megtalálható itt a hímzett, illetve festett, virággal festett, csak hímzéshez hasonló, a virággal festett karoslóca, amin ugye le lehet ülni, vele szembe a polgárosultabb szekrény, ami egy későbbi, hiszen a kunoknál általában a láda volt a jellemző, és amire ott utalt az előbb, egy lebbenyszárító, ami ugye sok embernek ismerős, hiszen az asszonyok ugye, mikor megfőzték, vagy elkészítették a lebbencset, fölrakták a tetejére, és akkor az a ponyvába szépen lassan bele potyogott, amikor jól kiszáradt a maga súlyától. És alatta egy ilyen kis gyerekbútor látható ebben a szobában. És a gyerekszék mellett van egy érdekes bútordarab, nem biztos, hogy mindenki tudja, hát a kötőt azt ismerik azért, de ott van egy érdekes bútordarab, mi az? Ez a múzeumban is látható, egy csizmahúzó, egy elegánsabb, illetve módosabb csizmahúzó. Van ennek több változata, egy kicsi, amikor csak a csizmát lehet oda tenni, de ez egy olyan, hogy meg lehet fogni, és akkor úgy lehet irányítani, ahogy akarja a látogató, illetve a tulajdonosa. És hát a lebbencs szállító eltakarja a kis tékát is, és vannak itt azért korabeli lebbencses zsákok, amiben a száraz tésztát is beletették. Igen, tulajdonképpen ugye a szövés az egy fontos dolog volt, az asszonyok munkája volt, és mindent szűrt zsákokba raktak ugye magától a lisztet is, de ezek már finomabb, tehát nem kenderből, hanem lemből készült vásznak, és abban tartották tényleg a tésztát, meg a különböző olyan dolgokat, amiket a főzéshez kellett használni. Beszéljünk egy picit a pingáló asszonyokról is, hiszen azért itt vannak kis szék, kis gyerekbútorokon, azért szép minták vannak. Akkor azért még nagyon sokat pingáltak, és jellegzetes motivumokat alkalmaztak Karcagon is. Így van, tulajdonképpen két pingáló asszonynak a neve maradt fent, akinek a bútorait a múzeumban is lehet látni, és ők, tehát ő hozzájuk köthető ez a virágmotívum. Mit jelent maga ez a szó, hogy pingáló? A pingálás az ugye azt jelenti, hogy befestik, tehát tulajdonképpen ezen a karoslócán is látszik, hogy ez egy régi karoslóca, hiszen fűrészelt és faragott a karoslócáról van szó, amely már a 18. században is megvolt, és utána, hogy díszesebbé tegyék, illetve szebbé tegyék, ezért befestették. Tehát a 19. században már ilyen kunkékre van, sötétebb kék, itt egy világosabb szín látható, de a motívum az jellemző rájuk. Tehát, és ez a virágfestés, ezt jelentette a pingálás. Át is jöttünk az utcai, vagy ahogy régen hívták, a tiszta szobába. Itt rögtön szembe tűnő a bevetett ágy. Beszéljünk egy picit erről az ágyról. Igen, tulajdonképpen ez az a szoba, ami egy hagyományosabb 17.-18. századi, inkább 18. századi a tárgyak alapján kort mutat be. Ugye itt látszik, hogy nincs szekrény, itt a láda van a kemence mellett, illetve mögötte a nagy ágy. Tehát ez egy rendes felvetett ágy volt, aminek a tetején díszként a kunhímzéses párnákat lehetett látni. Hiszen a kunhímzés valamikor a párnavégeket jelentette, tehát a motívumokat
a párnak, ahogy az ágy föl volt vetve, ez a kifelé látszott, ezért ezeket ide hímezték, a szőrhímzés egyik legősibb fajtája. Azért is nem olyan színesek, hiszen ugye növényi festékekkel készítették ezeket a hímzéseket, és egy régi motívumvilág látható ezen a kunhímzésen. Tehát tulajdonképpen a kunhímzés a 18, 19 és a 20. században a párnavégek hímzése volt. Persze a modern népművészetben, illetve a népművészet modernizálásában, ami népi iparművészet, bár azt se tudjuk pontosan, hogy ez mit jelent, annak a népi iparművészet keretében most már ez a kunhímzés elterjed, már most már mindenhol elkezdik alkalmazni, több-kevesebb sikerrel, több-kevesebb módon. Ez az eredeti. Tehát ezen lehet látni, hogy van egy középmotívum, és a két szélén a két kisvirág az megfelel egymásnak, tehát párhuzamos. Ez az eredeti kunhímzés, ebből szoktak kiragadni mostanában motívumokat. Itt van akkor a kunrózsa, hiszen csipkéből már elkészítették a csipkeverők is. Tulajdonképpen így van, hogy a csipkeverőknek is ez adja a mintát, hiszen ez az eredeti. A rózsánál lehet látni, hogy vagy az van, hogy a belső részről ugye hamis lapos öltéssel készül, vagy az van, hogy a belső részről kifelé sötétedik, vagy fordítva kívülről befelé sötétedik. Tehát ennek megvan a ritmusa, megvan a szabálya, amit össze nem lehet keverni. Azt gondolom, hogy ezt sokan kellene, hogy tanulmányozzák, hiszen azért egy-egy kiállításon azokat látjuk, amiről ön beszélt, és ha elmegy az ember különböző fesztiválokra, ott azért nagyon fölkapja a fejét, hogy kunhímzésnek van valami kiírva, ami talán nem biztos, hogy az. De akkor beszéljünk, hogy mi van még itt a teremben. Tulajdonképpen itt látható egy ősi bútordarab még, ez a rengő lóca, ami szintén egy faragott lóca, keskeny, karcsú és nagyon kényelmes ülést biztosít az ember számára, tehát ez is már egy későbbi festett formájú. A múzeumban egy 1797-es darab látható, ez is körülbelül abból az időszakból látható, ugye lehet látni dusa felirat van rajta, illetve ez 1800-as, ahogy az évszám másik oldalán lehet látni, de tulajdonképpen az a kor, tehát nem sokkal az 1800-as évek elejéről készült. És azért szokott lenni régebben a házaknál, hogy a rengőlócán, vagy a lócán, vagy a karoslócán egy kis doboz volt, amiben fontos dolgokat, iratokat tartottak, nem csak a tékában. Mert a téka ugye ott tartották a nagyon fontos dolgokat, illetve ott olyanokat, amiket el akartak zárni a gyerekek elől. Azt hiszem, hogy ilyet azért sokat látunk modernebb változatban, azért ma már fölkapott lett, hogy igen, különböző stílust keverve készítenek ilyet. De a hátunk mögött meg van egy dikó. Így van, a dikó az a szegényebb embereknek a bútora volt, ez egy fonott dikó, csuhéból fonták, és tulajdonképpen egyébként ez egy nappali ágyként ilyen leheverő ágynak, ezért is dikó szolgált. Persze volt olyan, akinél sajnálatos módon ez volt az éjszakai ágy is, tehát a szegényebb zsellér rétegnél ez volt az éjszakai ágy is, de ez nagyon kényelmes, hiszen ugye a csuhé az teljesen ugye természetes alapanyag, és ezért kényelmes fekvést lehet rajta tapasztalni. És hát ezt még egy csubával betakarta magát, azt hiszem, hogy nem is fázott senki. Így van, és hát nincs messze a kemence, amit meg úgy is begyújtottak, és ugye a kemences útban meg a gyerekeknek még nagyobb és még jobb idejük volt, még kellemesebb. Hát reméljük, hogy a hallottak alapján sokan eljönnek és megnézik a nagykunsági tájházat, amelyhez azért van még egy sütőház is. Így van, tulajdonképpen a sütőház ugye azt a funkciót töltötte be, amit a modernebb, idézőjeles modernebb ben úgy tudunk, hogy nyári konyha. Tehát bár ez nem csak nyáron, hanem egész időszak alatt működött, ugye ott is, ahogy bemegyünk, konyha az első része, a pitar, ugyan mint a pitar, de az csak két osztatú, és rögtön a végében ott van a kemence, a kívülfűtős kemence, ami fűtötte a kis szobát, és mellette van egy üstház,
amelyben főztek. A kemencében a kenyeret sütötték, mellette az üstházban ugye a birkapörköltet, vagy akármit meg lehetett főzni, hát birkapörköltet ugye ritkán, de azért például egy öreglebbencset, vagy valamit, azt hamarabb meg lehetett főzni, és ez ugye oda be van építve, és ott vannak a különböző vizes lócák, amelyek ugye kellenek a főzéshez, a sütéshez. Köszönjük szépen! Köszönöm én is! Mint Kovács Sándor, a KUN szövetség elnöke, országgyűlési képviselő beszámolójában elhangzott, az Egyesület hagyományőrző és értékteremtő munkája évről évre egyre határozottabb szerepet tölt be hazánk kulturális életében, amellett, hogy biztosítja a nagykunok megmaradását a Kárpát-medencében. Tehetséges csapat a KUN-oknak a csapata, úgyhogy nem véletlenül több száz éve Magyarországon is megmutatja, és a közép-ázsiai történelemben pedig látszik az, hogy Közép-Ázsiában is megmutatták, hogy egy tehetséges, talpra esett nép. Amikor a Közép-Ázsiában a kazakok közt szóba kerül a KUN-ok, akkor el szokták mondani, hogy a mongol hódítás kezdetekor volt egy város Otrár, amit KUN-ok védtek, fél évig állt ellen a dzsingiszkáni hódításnak, Szamarkand, Buhara, Híva pedig 1-3 napig tudott nekik ellenállni, és azt mondták, hogy ha nem a KUN-ok védték volna, akkor az is 3 nap alatt elesett volna, tehát a történelem kötelez bennünket. Ezt erősíti majd a szeptemberi 4. KUN-ok világ találkozója, melynek részekét szeptember 22-én Karcagon iktatják be az új JASZ-KUN főkapitány Györfi Sándor Kossuth és Munkácsi Díjas szobrászművész, emeritus nagy KUN kapitány személyében, egy héttel később pedig a világ találkozó zárásaként Kunhegyesen az új nagy KUN kapitányt. A napi rendek után dr. Fazekas Sándor földművelés ügyi miniszter, országgyűlési képviselő, a KUN szövetség tiszteletbeli elnöke és Kovács Sándor elnök ajándékkal köszöntötte azokat a tagokat, akik a közelmúltban miniszteri elismerésben részesültek. Azok a vállalkozók is ajándékot kaptak, akik a tavalyi évben a KUN szövetségnek nyújtottak anyagi támogatást. Az elnökség dr. Pintér Zoltán Árpád történésznek, a Karcagi Nagykun Református Gimnázium egészségügyi szakgimnázium tanárának ítélte a KUN szövetség egyik fiatalon elhunyt alapítója emlékére létre Sudár István emlékdíjat. Györfi Sándor Kossuth és Munkácsi Díjas szobrász által készített plakettet Kovács Sándor és dr. Fazekas Sándor adta át a kitüntetetnek. A közgyűlés végén dr. Barta Júlia néprajzkutató mondta el a KUN mi atyánkot. KUN mi atyánkot. Bizingatamiz kimzingögde. Szen lészen szenin adindus szün szenin köklünk. Ne csikkim zserde alajkögde. Bizi megmeimizni belpiszke pötpötünk könde. Élt bizim minimizni. Ne csikkim bizdei ermizet rükkelgenge. Élt me bizi oldja manga. Kutkár bizi oldja mannan. Szen bárszimbu kücsli puccsin. Ígi tengri. Ámin. Itt mindenütt Barosznak kellett volna lenni, itt az összes termőrügy elfogyott. Ezek a felvételek még kora tavasszal készültek fegyverneken, Huber István gazdaságában. Már akkor lehetett látni, hogy kevés kajszibarack fog teremni az idén. A korábbi években 40 ezer tonnát is elérte a kajszibarack termés Magyarországon, idén viszont csak 10 ezer tonna gyümölcs teremhet. Egy nagyobb problémát úgy látom, hogy a kajszibarackkal és az őszibarackkal van, mert részben a tavalyi nagyobb termés, másrészt a fagyok azért csak okoztak át benne, és úgy tűnik, hogy a virághoz képest jelentős a termés kiesés. A nemesebb barackok azok nagyon-nagyon nagy kiesés mutatnak, 60-70%-os termés kiesés van. Van olyan fa, amelyiken gyakorlatilag nagyon keresni kell a barackot, van, amelyiken több van, de lényeges termés kiesést mondhatok. A kajszibarack az egy nemzeti gyász növényünk, mert rendes termés 10 évenként egyszer, kétszer, maximum 3-szor van. Hogy ez most egymás után következik-e, vagy eloszlik az évek során, azt nem lehet tudni. Most úgy tűnik, hogy tavalyhoz képest nagyon rossz a termés.
hát ugye a téli fagy, a tavaszi fagy, másrészt ugye olyan betegségek vannak a kajszinak, amelyek ilyen a monília, amely gyakorlatilag a megjelenék rögtön támadja a kajszit a virágzáskor, és ez eltakarítja a termést. Másrészt van ilyen gutályuszerű betegség, amelynek az előjelei még talán nem látszanak, tehát ilyen keringési betegség, amely baktériumos eredetű, és ez a törzsben már jelen van, és valószínűleg is befolyás azt, hogy nem tud eleget teremni. A karcagi boltok polcain még csak import barackok találhatóak. A vásárlók nem örülnek a kevesebb hazai gyümölcsnek, mert szerintük az dráguláshoz vezethet. Hallottam, hogy kevés lesz a kajszi barack, és egyáltalán nem örülünk neki, mert nagyon sokat szoktunk fogyasztani, mert nagyon szeretjük mind mi, mint pedig a gyerekeink. A márciusi fagyok nem okoztak érdemi kárt az almánál és a körténél, viszont a megy, a cseresznye és a szilva korai fajtáinál jelentős rügykárt mértek, de a szakemberek szerint ennek ellenére ezekből a fajtákból elegendő magyar gyümölcs lehet a piacokon. A cseresznye az egyik fajtánk, az már érőben van, tehát ez pünkös, de általában beszokott érni, és most is befog. Talán az lesz a gond az esős idő beáltával, éppen éréskor, ha sok vizet kap, akkor meg fog repedni. Tehát gyakorlatilag azonnali fogyasztásra kell felhasználni. A megy jól mutat, gyakorlatilag jó termés ígérkezik, és bízom benne, hogy sikerül megmenteni a gombabetegségektől is. Köszöntöm nézőket a Karcagi Nagykun Református Általános Iskolában, lassan a tanév felé közeledünk. Nagyon sok eredményről tudunk beszámolni, hiszen sok országos és megyei helyezést hoztak el. Erről Földvárini Simonilla igazgatóasszonnyal beszélgetünk. Sok versenyt rendeztek önök is, ide vártak diákokat, viszont önök is voltak az országban nagyon sok versenyen. Hogyan értékeli az idei tanévet? Olyan sok versenyen voltunk, hogy ezt sem tudnám mondani. Inkább úgy fogalmaznék, hogy rengeteg versenyen voltunk. Egyébként is az az alapelvünk, hogy minden versenyre elmegyünk, egy-két kivételtől eltekintve, és nagyon-nagyon kiváló és nagyon-nagyon kimagasló eredmények születtek. Nyilván alsó tagozatban ugye a versmondó verseny, mesemondó verseny, kisebbeknél másabbak a lehetőségek, de a felső tagozatos diákjaink közül nagyon szép országos eredmények születtek, és vannak még olyan versenyek, amelyek nem zárultak le. Ilyen például a Kán Károly természetismereti és környezetismereti verseny 5.-6. gyerekek számára hirdetik meg. Van egy megyei elsőnk, első helyezettünk, Birizló Csenge. Ő nyilván tovább jutott az országos mezőnybe, és fogja az iskolánkat képviselni. Aztán szeretném megemlíteni a Herman Otto biológia versenyt. Ezt a versenyt a 7.-8. évfolyamos gyerekek számára hirdetik meg hosszú évek óta. Itt is van egy megyei első helyezett diákunk, ő a 7. osztályból Tóth Noémi, aki szintén képviseli az iskolánkat a május végén megrendezésre kerülő országos versenyen. Aztán az elmúlt héten Nyíregyházán rendezték meg a Jedlik Ányos országos fizika versenyt. 4 diákunk vett részt ezen az országos versenyen, 2 harmadik helyezés, 1 negyedik és 1 ötödik helyezést hoztunk el. Én azt gondolom, hogy fizikából országos megmérettetés tekintetében ez mindenféleképpen kiváló, kimagasló eredmény, illetve országos versenyeredmény, még történelemből a 6. helyezés. Ezt a helyezést Pintér Bálint 8. osztályos tanuló hozta el. Hát nagyon örülünk ezeknek a szép helyezéseknek, nyilván van még több is. Hát nagyon örülünk, nagyon köszönjük a felkészítő nevelőinknek, a diákoknak és a segítő szülőknek, ahogy szokták mondani, hogy mindenki oda teszi magát,
és azért vannak ezek a kiemelkedő eredmények, mint általános iskola. Én úgy gondolom, ennyi országos eredmény mindenféleképpen kiemelkedő és dicséretes. És hát azért nagyon sok városi, megyei helyezés is van, amire most tényleg tudnánk nagyon sok-sok gyereket kiemelni. Én azt kívánom, hogy a következő tanévben is, a 23-ban is legyenek ilyen sikeresek a refisek. Köszönöm szépen, köszönjük szépen. Köszöntöm nézőnket a Déri Nő Kulturális Központban. Hamarosan kezdődik a Holokausz Magyarország áldozatának emlékére rendezett est. Csilla Volnavással beszélgetünk. Minden évben fontosnak tartják, hogy városi szinten is megemlékezzenek erről. Köszöntöm én is a nézőket. Igen, a Holokausz Magyarország áldozatának emléknapját minden évben megtartjuk. Az országgyűlés úgy döntött, hogy április 16-a legyen a Holokausz Magyarország áldozatának emléknapja. A megemlékezés keretén belül idén egy színházi előadást hoztunk a városba. A Spinoza Színház rendezésében kerül bemutatásra Ferenc és Freud című színdarab. A színház társulata azért nem ismeretlen, hiszen jártak ők már Karcagon korábban is. Igen, ez már egy régebbi kapcsolat. Tavaly évben is ez a színház volt a vendégünk. A tavaly évben a nagy sikerű Herzl színdarab került bemutatásra. Nagyon szerette a közönség. Reméljük, hogy most is így lesz, és egyébként milyen emlékezések lesznek még, hiszen minden évben megvan a szokás, a zsinagógás, és lesz-e még más? Igen, mondhatni hagyományos megemlékezéseink vannak. Ugye év elején, első felében tavasszal a Holokausz Magyarország áldozatainak emléknapja, azt követően pedig június 24-én lesz idén a Karcagi Mártír megemlékezés, 11 órakor a temetőben, és 12 órakor a zsinagógában fogjuk megtartani a mártírre megemlékezést. A megemlékezésre mindenkit szeretettel várunk. Tervezünk még egyéb kulturális programokat is, folyamatban van most egy egyeztetés, ennek még nem szeretném a részleteit elárulni, de hamarosan jelentkezni fogunk vele. És hát beszéltünk már korábban is arról, hogy a fiatalokat is szeretnék megismertetni a zsidó hagyományokkal. Én tudom, hogy volt, amikor Kisújszállás a városvédő táborozók voltak ide át, tehát ha valaki szeretne táborozóként bejelentkezni, megteheti most is. A Karcagi zsinagóga nyitva áll minden látogató számára, természetesen. Előzetes bejelentkezés alapján csoportokat tudunk fogadni, egy rövid kis tárlatvezetést tudunk biztosítani, és hát mindenkit szeretettel várunk. Köszönjük szépen! Köszönöm szépen! Kedves nézőink, Háttér című magazinműsorunk külön kiadása következik, melyben beszámolunk önöknek a foglalkoztatási fórumról, amelyet május 28-án rendeztek meg Karcagon. Tisztelettel köszöntöm a munkáltatói fórumunk valamennyi résztvevőjét. Rendezvényünk a Karcagi Városi Önkormányzat és a Jász-Nagykun-Szolnok megyei kormányhivatal együttműködésében valósul meg. A TOP 512 helyi foglalkoztatási együttműködések a Karcagi járásban című projekt keretében. Fórumunk témáját igyekeztünk úgy megválasztani, hogy a foglalkoztatók igényeinek megfeleljen, ezért a munkáltatóknak nyújtott támogatások információin túl még olyan napi rendet is hoztunk, ami esetleg közérdeklődésre tarthat számot az önök részéről. Bemutatom önöknek a Nemzeti Adó és Vámhivatal Észak-Alföldi Tájékoztatási Osztályának a munkatársait, Cseh Krisztinát és Fehérné Polyák Beatrixot, akik a vállalkozások adó és járulék kötelezettségeiről tartanak majd önöknek tájékoztatót. Bevezetésképpen a projektről szeretnék néhány információt átadni önöknek. A TOP 512 kódszámú helyi foglalkoztatási együttműködések a Karcagi járásban elnevezésű program 2017. január 1 és 2019. december 31 között valósul meg 500 millió forintos támogatásból 100%-os finanszírozási arányban. A projekt átfogó célja a járási foglalkoztatási együttműködés, ahogy mi mondjuk foglalkoztatási paktum, létrehozása, működtetése, foglalkoztatási stratégia és akcióterv kidolgozása, képzési és foglalkoztatási programok támogatása, az álláskeresők munkához juttatása. A projekt konzorciumi formában valósul meg, ami azt jelenti, hogy
Együttműködik a Karcagvárosi Önkormányzat, aki a vezetője ennek a konzorciumnak, a Jászlanykun Szolnok megyei kormányhivatallal, aki tagja a konzorciumnak. A projekt két fő tevékenységre osztható, az A fő tevékenység, amit a Karcagvárosi Önkormányzat valósít meg. Ez gyakorlatilag arról szól, hogy a Karcagvárosi Önkormányzat létrehozott egy foglalkoztatási stratégiát a karcagi járás területére vonatkozóan, és egy foglalkoztatási paktum akciótervet. Az önkormányzat feladata ezen kívül ennek az együttműködésnek, ennek a foglalkoztatás elősegítő partnerségi hálózatnak a működtetése, szakmai fórumok szervezése, a vállalkozói szemlélet erősítése és a projekt kommunikációjának a biztosítása. A kampányrendezvényeken túl kiemelt feladat a vállalkozás ösztönzés, ezt is az önkormányzat látja el, és felállításra került a helyi paktum szervezet, oktatási intézmények, civil szervezetek, foglalkoztatók részvételével, melynek küldetése egy széleskörű társadalmi partnerség létrehozása azzal a céllal, hogy ezek a partnerek azonosítsák a foglalkoztatási problémákat, és együtt mozgósítsanak minden olyan erőforrás, amely egy közös intézkedési stratégia mentén gyakorlatilag végső célként az álláskeresők foglalkoztatását tűzi ki célul. A projekt keretében megvalósítandó tevékenységek koordinálására megalakította a Karcagvárosi Önkormányzat a Paktumirodát, Karcagon a Városudvar 2 szám alatt, mely egy főállású partnerségi koordinátorral megkezdte a működését. Szeretném önöknek bemutatni Nagykabai Patriciát, aki ezt a koordinációs feladatot látja el a Paktumirodában. A B fő tevékenység megvalósítása a Karcag járási hivatal foglalkoztatási osztálya feladata, tulajdonképpen a Jászlanykun-Szolnok megyei kormányhivatal, mint konzorciumi partnernek a végrehajtó szervezete, szervezeti egysége. És a mi tevékenységünk elsődleges célja, hogy javuljon a járásban lévő munkanélküliek és álláskeresők foglalkoztathatósága, eredményesebb legyen a nyílt munkaerőpiaci elhelyezésük. Fontos célunk, hogy a program a célcsoportba tartozó személyeket a munkaerőpiacra segítse, komplex személyre szabott helyi munkaerőpiaci lehetőségekhez és igényekhez igazodó szolgáltatásokkal és támogatásokkal. Ehhez kapcsolódik a foglalkoztatási fórumunk egyik napirendje, a munkáltatóknak nyújtott támogatások ismertetése, hiszen ezáltal a program által lehetővé válik az uniós forráshoz való hozzáférés a vállalkozások részére is, hozzájárulva a terheik átmeneti csökkentéséhez. A projekt áttekintését követően szeretnék néhány munkaerőpiaci mutatót bemutatni önöknek, így keretbe helyezve tulajdonképpen ezt a projektet. Az országos adatokat 2017 évre választottam ki azért, hogy egy egész évi átlagot lehessen mutatni. Relatív mutatót mutatja be az ország különböző megyéiben. Relatív mutató a nyilvántartott álláskeresők számának és a munkavállalási korú népességnek az aránya. Látható, hogy az országos átlag 4,2% volt 2017 évben, és a legkedvezőbb helyzetben nyugat-magyarországi, észak-nyugat-magyarországi megyék vannak, Győr-Moson, Sopron, Komárom, Esztergom, Veszprém és Vas megye, és hozzájuk csatlakozik még Pest megye is. Ellentétes póluson pedig Borsod-Abaúj-Zemplén megye, Nógrád megye. Jászlanykun-Szolnok megye az országos átlag fölött van, a középső harmadnak a végén található, és hát látható, hogy van mit tenni még ezekben a megyékben is. Érdemes esetleg megnézni Jászlanykun-Szolnok megyének a járási bontását. Itt már próbáltam egy kicsit közelebb hozni az adatokat. 2018. április 20-a szerepel az ábrán, 20-ai állapot. Látható, hogy a Jászberényi járás abszolút mértékben kiemelkedik a megye járásai közül a legalacsonyabb mutatóival. Ez tulajdonképpen a vállalkozások rendkívül magas számának köszönhető, illetve annak, hogy ezek a vállalkozások nagyon magas arányú munkaerőpiaci keresletet generálnak ebben a járásban. Ellentétes póluson a Kunhegyesi járás, hátrányos helyzetű településekkel, ahol magas az alacsony iskolai végzettségűek aránya, és halmozott a hátrányos helyzetűek száma is igen magas. A megyei átlag fölött helyezkedik el a karcagi járás is, 6,5%-os mutatóval, ennek az oka összetett. Elsősorban annak köszönhető, hogy
Járásunkban döntően mikro- és kisvállalkozások tevékenykednek, már a középvállalkozások száma is igen csekély, nagyvállalkozások száma pedig még kevesebb, egy kezemben meg tudom számolni. Ezáltal ez azt generálja, hogy a nagy tömegű munkaerőigények járásunkban hiányoznak. Ami Jászberényben mindennapos történet, hogy benyújtanak 400-500 fős munkaerőigényeket, az a mi járásunkban jelenleg elképzelhetetlen, esetleg szezonális segédmunkák esetében vannak 100 főt meghaladó állásajánlatok, de általánosságban nálunk ez nem tapasztalható. Ezen kívül nálunk is jelen van az alacsony iskolai végzettségek nagyon magas aránya, illetve más olyan munkaerőpiaci szempontból hátrányos helyzetű csoportok is nagy létszámban találhatók, akiknek a elhelyezése tekintetében még nagyon sok feladatunk van, meg lesz is. Egy érdekes ábra, megpróbálom azt megmutatni, hogy hogyan alakult az álláskeresők létszámának a létszáma az elmúlt 4 évben a karcagi járás területén településenként. Ugye 5 településünk van, látható, hogy ebben élen jár Karcag. A legnagyobb arányú csökkenés itt tapasztalható, tulajdonképpen elmúlt 4 évben felére csökkent az álláskeresőknek a létszáma. A többi településen is észrevehető ez a csökkenő trend, legkisebb mértékben Berekfürdő, alul a vonal mutatja Berekfürdő, de nyilvánvalóan az már annyira alacsony arány, hogy tulajdonképpen Berekfürdőn már mindenki dolgozik, aki munkára képes. Itt látszik a szezonalitás is évente a görbének a változásaiból, és hát e tekintetben még további feladataink is vannak. Nyilvánvalóan ez a csökkenés egyrészt betudható a foglalkoztatási programoknak, hiszen majd később mutatom, hogy milyen nagy létszámú munkaerőigényt elégítünk ki, amit támogatással próbálunk betölteni, illetve ebben azért a közfoglalkoztatásnak is eltagadhatatlan szerepe van, azonban annak a mértéke egyre inkább csökken. Nem látszanak a számok, tudom, de nem is ez a lényeg. Néhány kiragadott mutatót szeretnék csak bemutatni önöknek. Az egyik az, hogy a férfi-nő arány. A férfiak aránya jóval kisebb az álláskeresők körében, mint a nőké. Ez annak tudható be, hogy a férfiak könnyebben helyezkednek el, egyszerűen azért, mert nagyon sok olyan munkaerőigényt jelentenek be hozzánk a vállalkozások, amik nehéz fizikai munkára vonatkoznak, nyilvánvalóan férfiak tudják ellátni elsősorban ezeket a munkákat. Nők esetében nehezebb képzéseket is szervezni, és nehezebb az elhelyezés is. Az iskolai végzettséget tekintve az általános iskola végzettség és az alatti végzettséggel rendelkezők aránya még mindig nagyon magas, 50% fölötti a járásunkban. Ebben a tekintetben a munkaügyi szervezet sem tud nagy előrelépéseket tenni, hiszen itt az iskolai végzettségről van szó. Tehát az, amit az iskolarendszerű képzésben szerzett meg az adott személy, hiába szervezünk OK-s képzéseket, különböző felnőtt képzéseket, a személynek az alapiskolai végzettsége nem változik attól, hogy egy OK-i végzettséget szerzett. Más kérdés, hogy szerez egy szakképesítést, amivel esetleg boldogulni tud. De ez a mutató, ez 50% fölött van már nagyon hosszú ideje. A főiskolát, egyetemet végzettek aránya nagyon kicsi. Ez nagyon jó, ez azt jelenti, hogy a felsőfokú végzettségek el tudnak helyezkedni rövid időn belül, akik nyilvántartásra vetetik nálunk magukat, és ugyanez a helyzet a jó szakmával rendelkező, nem elavult szakmával rendelkező szakmunkásokkal vagy szakközépiskolai végzettségűekkel is. A 25 év alattiak aránya 21%, az 50 év felettiek 29%-os arányt képviselnek, mindkét korosztály célcsoportja ennek a programnak is, tehát külön figyelmet szentelünk arra, hogy a fiatalok, illetve az 50 év fölöttiek álláshoz jutását segítsük. A pályakezdők aránya egyre inkább csökken, most épp április 20-ai állapotot mutatok itt is, az 12,8%-os. Ez nyilvánvalóan majd magasabb lesz, amikor júniusban beáramolnak hozzánk a fiatalok, ez majd a téli hónapokra megint lecsökken. És végül a tartós munkanélküliség kérdése. Egyre inkább csökken a tartósan álláskeresők létszáma és aránya is. Ez, ahogy az előbb is említettem, a különböző foglalkoztatási programoknak köszönhető, de a közfoglalkoztatás is hozzájárult ahhoz, hogy egyre kevesebb személynél forduljon az elő, hogy mondjuk 1-2 évig abszolút mértékben munkanélkül van. A mozgatását az embereknek elősegítette a közfoglalkoztatását is, a hosszabb távú munkahely megtalálását és abban való megtartását pedig nyilvánvalóan a foglalkoztatási programok segítik elsősorban. A bejelentett munkaerőigények
számát mutatja ez az ábra. Érdemes azt észrevenni, hogy a közfoglalkoztatás, ami ugye a legnagyobb szeletet képviseli minden évben, egyre inkább csökken. Az utolsó oszlop csak részadatot tartalmaz, 2018 áprilisig tartalmaz az adatokat, ennek ellenére a közfoglalkoztatási blokk az már gyakorlatilag nem fog nőni ebben az évben tulajdonképpen, tehát már közfoglalkoztatásban dolgozik, aki ebben az évben ott fog dolgozni, picit fog nőni, tehát nagyon-nagyon elmarad az előző évektől. Ez az államnak azt a törekvését mutatja, hogy a közfoglalkoztatás helyett elsősorban az elsődleges munkaerőpiac legyen az a cél, ami az emberek elhelyezkedését biztosítja. A támogatással az alsó kis blokkok mutatják a támogatással elhelyezések számát. Ez a program, amiről most a tájékoztatót tartom, ez is ide tartozik. Egyre inkább nő a különböző EU-s és hazai programokban bevontak száma és az elhelyezettek száma. 10 célcsoportja van ennek a projektnek. Ezeket nem sorolom most föl, jól látható az ábrán. Ezek mind hátrányos helyzetű csoportok, munkaerőpiaci szempontból hátrányos helyzetű csoportok, és az az álláskeresők szempontjából azt jelenti, hogy aki ezekben a csoportokban tartozik, az vehet részt képzésben, annak tudjuk támogatni a vállalkozóvá válását, az vehet részt humánszolgáltatásainkban. A vállalkozók részéről pedig ez azt jelenti, hogy ezekbe a célcsoportokba tartozó személyek után tudnak támogatásokat igénybe venni a projekt keretében. Első tényleg nagyon röviden, hiszen most nem álláskereső célcsoporthoz szól az előadás, de mégis fontos megemlíteni a képzés kérdését. Képzési programjaink vannak, jelen pillanatban is több mint 60 képzésre lehet jelentkezni. Egy nagyon fontos kritériuma van a topos képzéseknek, és itt az utolsó bekezdésben szerepel, hogy munkáltatói szándéknyilatkozat nélkül nem lehet képzéseket szervezni. Ez azt jelenti, hogy kizárólag munkáltatói konkrét megfogalmazott és írással alátámasztott igényre indítunk valakit képzésen, és csak olyan létszámban, amennyire konkrét kézzelfogható igény mutatkozik a vállalkozások részéről. Ez a túlképzés nyilvánvalóan megakadályozza. Támogatjuk a képzési költséget 100%-osan, ezen kívül az utazás költségét, keresetpótló juttatást nyújtunk a képzendő személynek, ami a közfoglalkoztatási bérrel gyakorlatilag megegyező. Tehát ez azt jelenti, hogy nem marad ellátás nélkül addig sem, amíg a képzésre jár. És természetesen a foglalkozás egészségügyi vizsgálat is benne van ebben a projektben, mint támogatható költségelem. A vállalkozóvá válásról nagyon röviden csak annyit szeretnék elmondani, hogy itt is a célcsoport tagjai igénybe vehetik, amennyiben önmaguk számára teremtenek önfoglalkoztatási lehetőséget, abban az esetben maximum 6 havi minimálbér összegével megegyező mértékű támogatást kapnak, ez akkor 6x 138 ezer forint jelen pillanatban, és ez azt a célt szolgálja, hogy a vállalkozás első nehéz 6 hónapjában, amíg beáll a vállalkozás, addig egy kicsit csökkentsünk az anyagi terheken. És végül azok a támogatások, amelyek a munkáltatókat érdekelhetik. Három fő típusuk van: a bérköltségtámogatás, a munkatapasztalat szerzést elősegítő bérköltségtámogatás és a bértámogatás. A bérköltségtámogatások mértéke a bér és szociális hozzájárulási adó legfeljebb 100%-a, időtartamuk pedig legfeljebb 8 hónap, amit követ a támogatási időtartam felével megegyező továbbfoglalkoztatási kötelezettségnek az időtartama. Maximális esetben 8 plusz 4 hónapos támogatásnak hívjuk ezt a formációt. Ez azonban csökkenthető a pénzügyi lehetőségek mértékében, és jelen pillanatban a 6 plusz 3 hónap az, amit ebben a projektben tudunk a vállalkozások részére felajánlani. 6 hónap támogatás és ezt követő 3 hónapos továbbfoglalkoztatási kötelezettség. A munkatapasztalat szerzést elősegítő bérköltség támogatásnak pedig az a célja, hogy az első 90 nap, ami tényleg azt szolgálja, hogy az illető be tud-e illeszkedni az adott munkahelyen, megfelel a munkáltatónak, az alatt 100%-os támogatást biztosítson. Erre egyébként rá is épülhet egy bizonyos támogatási forma, a bértámogatás. Ez a,
Ez a támogatás a bér és szociális hozzájárulási adó 100%-áig terjedhet, és legfeljebb 90 nap. Ezen a támogatáson általában csökkenteni nem szoktunk, ez így ebben a formában kerül nyújtásra. Nagyon fontos azonban, hogy ezek a bérköltség támogatások de minimis támogatásként nyújthatóak, és a kérelem benyújtását megelőző 6 hónap átlagos statisztikai létszámának növelésével kell, hogy járjanak. Tehát meg kell vizsgálni a vállalkozásnak, hogy mennyi a stat létszáma az elmúlt 6 hónapra visszatekintve, és ehhez képes növelést kell elérni a támogatott személynek a foglalkoztatásával. A bértámogatás mértéke kevesebb, mint az előbb mutatott bérköltség támogatása, azonban ez annyi könnyebbséget jelent a vállalkozásoknak, hogy ehhez nem kell a de minimis szabályokat betartani, ez nem de minimis támogatásként nyújtható. 70% a támogatás mértéke, és itt is legfeljebb 8 hónap plusz 4 hónap tovább foglalkoztatási kötelezettség, de ez is 6 plusz 3 hónapban nyújtható jelen pillanatban. Tehát itt nem a de minimis szabályokat kell betartani, hanem az általános csoportmentességi rendeletben foglaltakat. A kérelem benyújtását megelőző 12 hónapos átlagos statisztikai létszám növelésével kell, hogy járjon ez a támogatás. És még egy nagyon fontos kritérium, hogy hátrányos helyzetű álláskereső foglalkoztatása támogatható. Ez a 6/1996-os MÜM-rendeletben foglalt hátrányos helyzetű személyre vonatkozik. Azonban ebben a MÜM-rendeletben megfogalmazott hátrányos helyzetű csoportok nagyjából megegyeznek a projektnek a célcsoportjaival. Nem sorolom most föl mindet, de például a 8 általános alatti végzettség, mint alacsony iskolai végzettségűek, ugyanúgy a MÜM-rendeletnek is hátrányos helyzetű csoportja, meg ennek a projektnek is célcsoportja, de ide tartozik a 25 év alatti a korcsoportja, az 50 év felettieké, és lehetne sorolni. Tehát nagyon sok átfedés van, minden esetre ezt a kollégáim önöknek tudnak abban segíteni, hogy hogyan lehet besorolni egy adott szemét ebbe a projektbe. Tehát a vállalkozás általában nem ilyen komplex ismeretekkel keres meg minket, hanem azzal, hogy szeretne egy személyt alkalmazni, adott esetben már tudja is, hogy kit, abban az esetben meg tudjuk mondani, hogy milyen típusú konstrukció az, ami erre a helyzetre ráhúzható. Néhány szót szeretnék szólni arról, hogy hogyan mennek ezek a támogatások, mi a támogatások igénylésének a menete. Az első és legfontosabb dolog, hogy a személy legyen meg. Ezt ugye, tehát addig nem érdemes kérni, meg nem is lehet addig kérelmet igazából teljes körűen benyújtani, amíg nem tudja a vállalkozás, hogy kit fog alkalmazni, hiszen a kérelemben már a konkrét személyre vonatkozóan kell megfogalmazni a támogatási kérelmet. Ezért kérjük, hogy először egy munkaerőigény nyújtsanak be. A munkaerőigényre mi közvetítünk, amennyiben nincs jelöltjük, amennyiben meg van jelöltjük, akkor hozzák az adatait és megnézzük, hogy milyen támogatást tudunk nyújtani. Általában a személlyel együtt jönnek be, és akkor ez az adatvédelmi rendelkezések megsértése nélkül ez megtehető, hiszen a személy ott akkor a saját információit megkapja. Nagyon fontos, hogy a munkaerőigény azért is legyen első lépés, mert először a Karcagvárosi Önkormányzattól be kell szereznünk egy úgynevezett illeszkedési nyilatkozatot, ami arról szól, hogy az önkormányzat megvizsgálja, hogy az adott munkáltatónak az adott, mi az ágazata a munkáltatónak, és az adott munkáltató abban a munkakörben történő támogatása az összhangban van-e a projektnek a foglalkoztatási stratégiájával. Erről egy nyilatkozatot ad ki polgármester úr, és amennyiben ez összhangban van, akkor mehet tovább a támogatás. És azután a kérelmet általában befogadjuk, a kollégáim komplett kérelemcsomagot küldenek az önök e-mail címére, és abban az instrukciók alapján tudnak előre haladni, illetve segítséget nyújtanak, ha esetleg kérdésük van. Nagyon fontos, hogy legalább 14 nappal a tervezett foglalkoztatás előtt nyújtsák be a kérelmüket. Nem azért, mert nekünk 14 nap kell ahhoz, hogy döntsünk, de olyan komplex lépéseket kell megtenni még a hatósági szerződés megkötése előtt, amik időigényesek. Többek közt az adott szemét, akit támogatással fel szeretnének venni, be kell vonnunk a TOP programba. Bevonási dokumentációt készíteni és humán szolgáltatást kell számára biztosítani. Ez általában munkavállalási tanácsadás. Ezt követően keretet kell kérnünk, pénzügyi keretet a kormányhivataltól.
be kell várnunk az önkormányzattól az illeszkedési nyilatkozatot, el kell bírálnunk a kérelmet, és amennyiben még hiánypótlásra van szükség, akkor azt is be kell önöktől szerezni, és ezt követően tudjuk elkészíteni a hatósági szerződést, ennek az aláírását követően kezdődhet a foglalkoztatás. Tehát amit elsoroltam, ezek a lépések szükségesek, és ezért fontos, hogy egy 14 nappal korábban nyújtsák be a kérelmet, és már abban olyan adatok szerepeljenek, amik tarthatóak a későbbiekben. Érdemes beszerezni adóigazolást, hogyha nem szerepelnek a köztartozásmentes adózói adatbázisban, ugyanis az adóigazolás az kötelező melléklete a kérelemnek. Ezt amikor eltervezik, hogy benyújtanak egy kérelmet, már célszerű megkérni, hiszen néhány nap amíg megérkezik, és ezt akkor már be tudják nyújtani, 30 napnál nem régebbi adóigazolást kell csatolni. Ezt követően megtörténik a kérelmek elbírálása, járási hivatalvezetői aláírással történik a kiadmányozás, és önökkel is aláíratjuk ezt a hatósági szerződést, és ezt követően elkezdődhet a foglalkoztatás. A hatósági szerződés megkötését követő 10 napon belül be kell mutatni a munkaszerződéseket, innen győződünk meg arról, hogy önök valóban létrehozták azt a foglalkoztatási jogviszonyt, és ezt követően pedig majd benyújtják az első elszámolást. Nagyon fontos kérdés, és voltak ebből az elmúlt időszakban félreértések, hogy mindez utófinanszírozású, tehát azt jelenti, hogy a vállalkozásnak az első havi bért és járulékokat meg kell előlegezni. Utólagos elszámolással tudjuk fizetni a támogatást, és a későbbi hónapokban már nyilván kapja a támogatást. És ez úgy néz ki, hogy a vállalkozások kifizetik a munkabért a dolgozónak, bérjegyzéken igazolja, hogy átvette, és befizetik a járulékokat. Befizetik a bruttó bér terhelő szociális hozzájárulási adót, ezt igazolni is kell, hogy be van fizetve, és befizetik a bruttó bérből levonásra kerülő SZJ-t és egyéb járulékokat. Ezeket igazolni kell felénk, hogy ez megtörtént, hiszen mi önöknek bér és szociális hozzájárulási adót, tehát bruttó bér és ezt terhelő szoci hozzájárulási adót fizetünk, és az nem lehet, hogy ebből az állami támogatásból finanszírozzuk, a vállalkozás meg mondjuk nem fizet járulékokat. Tehát ezért, és ezek nem kerülnek befizetésre ugye az államkasszába, tehát ezért nagyon fontos, hogy minden elszámoláshoz igazolni kell most már. Néhány éve még nem kellett tételesen igazolni, most már igazolni kell ezeknek a járulékoknak és adóknak a befizetését. És ha ez minden rendben van, akkor a vállalkozás ugye 12-ig tárgyhót követő 12-ig benyújtja hozzánk az elszámolását elszámolólapon, és tárgyhót követő utolsó munkanapig pedig megkapja a teljes támogatást. És akkor nyilván következő hónapokban már kapja a támogatást. Tehát csak az első hónap finanszírozásáról van szükség. Nagyon fontos, hogy az elszámolólapot csak azon a nyomtatványon nyújthatják be hozzánk, amit kiadtunk a hatósági szerződés mellékleteként, ugyanis közkézen forognak más programoknak az elszámolólapjai, hazai források, sú támogatások elszámolólapjai, de egy adott támogatási formához, egy adott projektben csak az adott projekt elszámolólapja nyújtható be. Ezt kiadjuk önöknek akkor, amikor megkötjük a hatósági szerződést, és fontos, hogy erre legyenek szívesek figyelni, hogy azt az elszámolólap mintát, úgyis eltérnek az egyes projektek elszámolólapjai egymástól. És akkor végezetül azt szeretném önöknek még bemutatni, hogy a munkáltatóknak nyújtott támogatáson, a képzésen és a vállalkozóvállás támogatáson kívül humán szolgáltatásokban is részesülnek a projektben résztvevő személyek. Ezek különböző tanácsadások, illetve mentorálás, amivel megpróbáljuk azt elősegíteni, hogy a képzést végigvigye az adott személy folyamatos odafigyeléssel, illetve ha munkahelyre kerül, akkor megpróbáljuk azt segíteni, hogy a munkahelyen meg is maradjon az adott személy minél hosszabb ideig. És ezért a mentori szolgáltatás az egy kiemelt szolgáltatási forma. Jelen pillanatban mentort keresünk egyébként hozzánk. A projekt indikátorai az utolsó két dia. Azt szeretném önöknek megmutatni, hogy milyen célokat kell elérnünk, magyarul, hogy ezért az 500 millió forintért mit kér az EU cserébe. 197 főt kell elhelyeznünk úgy, hogy legalább 6 hónapig a munkahelyen is maradjon. Tehát olyan foglalkoztatási támogatásban részesíteni, ami legalább 6 hónap hosszú. Ennél rövidebb támogatások, ennél rövidebb foglalkoztatás egyáltalán nem számít eredménynek a projekt szempontjából.
Ezen belül 98 főnél kell produkálni azt, hogy nem csak a 6 hónapos támogatás, hanem még az azt követő foglalkoztatási kötelezettség, és még az azt követő 6 hónapig dolgozzon. Tehát ez egy igen-igen hosszú munkaviszonyt jelent. Tehát ezt követő, a projekt végét követő, a támogatás és foglalkoztatási kötelezettség lezárását követő 180. napon is dolgozzon az adott személy. Tehát ez igazán hosszú távú elhelyezés szolgál ez a mutató. És végül 328 fő pedig az, akit be kell vonnunk a projektbe, és képezni, elhelyezni, humán szolgáltatásban részesíteni kell. Jelen pillanatban itt tartunk, május 25-i állapot szerint 123 főt vontunk be a projektbe, bértámogatással 12 főt helyeztünk el, azért, mert ezt a támogatási formát még kevésbé priorizáltuk, ugye ez egy kisebb mértékű támogatás, amiről beszéltem az előbb. Legnagyobb mértékben 96 főt a bérköltség támogatással helyeztünk el, 9 fő vállalkozóvá válását támogattuk, és 5 fő pedig képzési támogatásban részesült. Jelen pillanatban tehát itt tartunk, és próbáljuk elérni azokat a célokat, amiket meghatároztak számunkra ebben a projektben. Én köszönöm szépen a figyelmüket, és egy technikai kérdéssel adós vagyok itt Patriciának, annak, hogy a jelenléti évet körbeadta, és szeretném kérni, hogy legyenek szívesek már aláírni a jelenléti évet. Szerintem el is indult már közben, ugye? Igen. És szeretném azt javasolni, hogy a végén tegyék fel a kérdésüket, amikor a következő előadók is elmondták, és akkor lehet intézni bármely előadóhoz a kérdéseket. Én segítséget is hoztam, a kollégáik itt ülnek a sorokba, és hogyha olyan technikai kérdésük van, ami kifejezetten a támogatások technikai részével kapcsolatosak, akkor majd kérek egy kis segítséget, illetve hogyha valaki esetleg itt marad és egyénileg szeretne kérdezni a végén, akkor arra is lehetőség lesz minden oldalról. Következő munkáltatói fórumra is valami olyan napi rendet teszünk, ami esetleg hasznos lehet az önök számára. Most két dolog körülvonalazódik, ami biztos, hogy érinti önöket. Most még nem tudunk napra kész információkat adni, nekünk is kell, hogy egy kicsit töltekezzünk az információkkal. Ez az elektronikus kapcsolattartásnak a folyamata. Ugye ez évtől a vállalkozások, illetve pontosabban mondva a nem természetes személyek a hivatalokkal cégkapun keresztül tarthatják a kapcsolatot. E kérelmeket nyújthatnak be, a hivatalok pedig a cégkapura válaszolva vehetik fel a kapcsolatot a vállalkozásokkal. Ez egy, azt gondolom, hogy egy akkora változás lesz az életünkben, az önökében is, meg a miénkben is, amire nem tudom, hogy fel vagyunk-e jelen pillanatban teljes mértékben készülve, de azon dolgozunk, hogy föl legyünk készülve. És lehet, hogy ez lehet esetleg egy következő fórumnak a témája, amikor próbáljuk ezt egy picit mederre terelni. Hiszen ez önök számára is, azt gondolom, hogy egy teljesen új terület. A másik pedig a munkaügyi és munkavédelmi ellenőrzéseknek a kérdése. Ezt nem a mi osztályunk végzi, hanem a kormányhivatalnak a szolnoki járási hivatala, mint kiemelt járás, a munkaügyi és munkavédelmi ellenőrzéseket. Tehát ha önök munkaügyi, munkavédelmi ellenőrzővel találkoznak, ők általában egy szolnokról jönnek. De lesújtóak jelen pillanatban is az ellenőrzések tapasztalatai, elmondásuk alapján, tehát nagyon sok olyan információ lenne, amit szívesen átadnának esetleg önöknek, hogy mire figyeljenek, milyen területeket ellenőriznek, mik a leggyakoribb munkavédelmi, illetve a munkaügyi szabálytalanságok, hogyan lehet azokat kivédeni. Én azt gondolom, hogy ez is egy olyan terület lehet, amit érdemes megmutatnunk, és egy kicsit talán segíteni, vagy talán még a bírságok csökkentéséhez is hozzá tudunk ezzel járulni. És már van egy szóbeli megállapodásom az osztályvezető asszonnyal, hogy ezt akkor a második fél évben be tudjuk ütemezni Karcagra és Kisújszállásra és az egyes fórumokra. Tehát ezek a jövőbeli terveink a paktum keretében. Szeretném kérdezni, hogy van-e kérdésük esetleg az első előadáshoz kapcsolódóan, mert arra megpróbálok válaszolni. Ha nincs, akkor nyugodtan, aki személyesen szeretné feltenni, maradjon itt, és akkor válaszoljunk a kérdéseikre. Én köszönöm a megtisztelő jelenlétüket, a figyelmüket, viszontlátásra, jó utat kívánok.
Kedves nézőink, már megköszönöm megtisztelő figyelmüket, maradjanak velünk, mert egy rövid reklám után folytatódik a Karcag Televízió adása, jövő heti viszontlátásra mindenkinek.